Ha érzed, hogy többre vagy képes, de még szükséged van a fizetésedre, ezt hallanod kell. Nem kell holnap felmondanod. Szerintem túl sokszor úgy beszélünk a változásról, mintha csak két lehetőség lenne. Vagy maradsz és feladod magad, vagy mindent felrúgsz és vakon beleugrasz az ismeretlenbe. Pedig van egy harmadik út. A híd. Megtarthatod azt, ami ma még biztonságot ad, miközben elkezded felépíteni azt, ami holnap már választási lehetőséget ad. Lehet ez egy új készség, egy saját projekt, egy mellékes bevételi forrás, vagy egyszerűen az első óra hetente, amit végre arra fordítasz, ami valóban hív. A biztonság nem ellenség. A kérdés az, hogy alapot ad a lépéshez, vagy indokot a végtelen várakozáshoz. Nem kell ugranod, de lehet, hogy ideje elkezdened építeni a hidat. Te most melyik oldalon állsz? Még keresed az irányt, vagy már tudod, mit szeretnél felépíteni? Írd meg, érdekel.